Szevasztok srácok, ez Zaza vagyok, és itt vagyok egy újabb World of Tanks-es videóval. Igen, már rengeteg World of Tanks-es videó készült. Tényleg rengeteg. Nem baj, lesz Scrap Manikos, Euro Truckos és még egyebek. De azért, ugye az előző videómban a full setupos Tigerrel mentünk, és egyébként ugye most nincs túl sok pénzem, mivel megvettem a Sherman-t. Hát igen, megvettem a Sherman-t. Ez a garázsban konkrétan egy legenda. Tehát az M4-es ugye az amerikaiaknak a legtöbb darabszámban gyártott harckocsia volt, és sok mindent terjeltek vele. Persze a Tigrishez nem érhetett fel, mivel ezeket amúgy a Tigris ellen vetették be. Viszont a Tigris páncélját lehetséges, hogy oldalból és hátulról átütné, ebben viszont nem vagyok biztos. Egyébként, amint láthatjátok, szépen le van kerekítve a páncélzat. Tehát akár le is pattanhatnak a lövedékek. De a pancélzat vastagsága is megfoghatja őket. Szóval menjünk vele egy csatát. Aztán meglátjuk igazság szerint. Egyébként egyébként megtanultam úgymond kicsit jobban, ügyesebben használni az OBS-t. Szóval a következő videó az már vágva lesz. Ez még azért nincs vágva, mert még nem állítottam be gyors billentyűt erre a funkcióra. De higgyétek el, meg lesz oldva, meg lesz csinálva. A következő videó, ami nem tudjuk milyen videó lesz, az már vágva lesz. Jó, köszönöm szépen a megértéseteket. Egyébként ötösök vagyunk ugye mi, és ugye négyeseket is adott be, tehát mi vagyunk az egyik legjobb médium tank most így a csatában. Amúgy a Lagó az jó gyors. Meg a többiek is jó gyorsak. Mondjuk a Lagó az 4-es. Igen, és ugye erre a tankra föl lehet tenni azt az elképesztő brutális 10 cm-es ágyút. Bár azzal elég rosszul lehet célozni. Amúgy, hogyha lassan mozogsz ezzel, így akkor amúgy gyorsan bezumol, viszonylag gyorsan. Ezt mondhatjuk gyorsnak. Akár. Úgy. Bezony. Au! Azért ez nem annyira vicces már, amikor... Persze, hogy lepattan. Ez nem igaz. És nézd meg, és valaki már több mint 100-at belénk sebzett. Nem tudom. Hogy az a jó büdös! Ilyenkor vagyok rohadt mérges. Amikor ilyen retkesen sokat váratlanul, nem retkesen sokat, hanem belénk sebeznek ilyen rohadt váratlanul. Mindegy. Nem tudom, hogy nem lőttem el. Jó, mindegy, most ideges vagyok. Félre az útból! Nekem 76 mm-es ágyunk van. Mondjuk a Lagónak meg azt hiszem 10, de az most már mindegy. A Mataida. Ja, mert nem páncéltörővel. Az mondjuk nem tudom hogy, de igazából tök mindegy. Gyere! Hát de mi a lósz?
Hogy egy Valiant valahonnan lő. Ó, hát a gyerekek. Azt hiszem bajban leszünk. 90 HP, jó, nem. Én itt már nem kockáztatom meg. Itt már nem kéne megkockáztatni. Nem, nagyon kevés a HP-nk. Hát azt most itt elbasztam. Nem kicsit. Bár, ha belegondolsz. Hello! Szióka! Ó, hogy nem mondod! Mondjuk az nem nagyon ér sok mindent. Mi a BT7? A BT7, ami egy 4-es kis orosz szar. A BT7. A BT7. A BT7. Ami egy 4-es kis fos. Úristen. Ez a Churchill ez azért egy kicsit bajos, mert ennek nagyon könnyen kiszedik a láztalpát. Bár a páncélzata jó. Még van egy T6 medium. T6 medium. Szerencsétlen izé Churchill. Hát bár mondjuk. Ha ügyes, akkor még azt a kávéjegyes le tudja lőni. Nézd meg, sok kis hülye paraszt. Szerencsétlennek semmi esélye. Azért ott még beszúrt egy nagyon durva killt. Na mindegy. Hát. Mindegy. Igazság szerint mindegy. Hát ez egy vesztes csata lesz, én úgy érzem. Igazság szerint ezt akartam megmutatni, hogy az M4A1 Sherman az megvan. Nem tudom, hogy a 10 105 mm-es agyút azt föltegyem rá, fogalmam nincs. Na, visszajött. Hát, nem tudom, hogy most kaptunk pénzt. Menjünk vele még egy csatát. Hát, ha ez most jobb lesz. Én ezt még mindig nem hiszem el, hogy ez a kis geci BT7-es lőtt ki. Számomra azt még mindig kurva nehéz földolgozni, már bocsánat, de... Számomra ez elképzelhetetlen, hogy egy olyan kis szar lőjön ki. Na, megint egy jó cucc. És M4A1 Sherman. Most itt a fő ellenfelünk. Csak valószínűleg neki már megvan a jobb torony, és azért van ott legfölül a listán. Legjobb ágyú esetleg. Na jó, nem éneklek. Kínozlak titeket. Hát, hogy őszinte legyek, remélem, hogy ez a csata nem fog túl sokáig tartani, mert szerintem
erősen kevés lesz az a tárhely, meg sokáig fog tartani, amire föltöltöm a videót, ezért lesz majd jó a vágás. Mert például a full setupos a Tiger-t, azt halljátok, azt majdnem 2 óráig töltöttem föl. Majdnem 2 teljes óráig. Nem, azt nem tudjuk elkapni. Ezzel a lőszerrel biztos nem. Amivel biztos el lehetne, de nem ezzel. T6 medium. Az a kérdés, hogy... Aha, igen, ez a kérdés itt. Az az STRV M42-es, az nekem... Nekem úgy gyanús. Hogy ő fogja... Hogy mi a lófasz? Mennyit damage-elt az a geci? Már nem azért. De... Istenem. Istenem. Ez paraszt jól ide pörkölt. Hova csapódott be az előszer egyáltalán? Mert én nem látom a nyomát, ugye elmondom. Az van, hogy ez a T6-os az ide néz. Sörmi, az nem. Sörmi nem. Ide néz. Ez az. 3 HP-val azért én így nem megyek izekre. Nem merek. Túl nagy dolgot bevállalni. Hát... úgy vélem, itt lesznek gondok. Az az rohadt IKV. A SAV, nem IKV. Megszóltam, hogy minden IKV, a SAV. Ez az. Ezt egy kicsit megszívta. Ne tolj ki! Jó, mindegy. Hát srácok, szerintem ez a videó annyi lett volna. Oké, sziasztok, ez a Sherman, ez nekem nagyon tetszik. Szerintem fejlesztétek ti is ki. Szevasztok!